Ciao a tutti! Üdvözlünk mindenkit a La Casa Grotta csatornán, és mivel ez a 25. adásunk, vlogunk, úgyhogy arra gondoltunk, hogy kicsit beszámolunk nektek a felmerült kérdésekkel kapcsolatosan. Többek között örömteli fejleményeink vannak az áram és a víz bekötés témában. Ugye, aki követ minket, az tudja, hogy az árambekötés már elég régóta húzódott, úgyhogy eltelt fél év, és most legutóbb, mikor voltunk augusztus elején, akkor sikerült a villanyórát átvegyük. Na hát kérem, beköltözött egy ilyen doboz a házba. Igen. A régi és az új. Egyszerre, hogy ott a régi, itt az új, majd benyilazzuk. Még egyelőre nem működik, viszont kaptunk egy ideiglenes áramot, ami nekem olyan sanda gyanúm van, hogy itt fönt a ére be lett dugva, de hát ez nem biztos, hogy feltétlen a szabályosabb technológia. De van. Szóval térjünk rá akkor, hogy hogyan is kezdtük ezt az egész áramhercehurcát. Hogy kezdődött? Hát, hogy megvettük a házat. Igen. És egy milyen villanyórával vettük meg a házat? Jó, hát akkor vágjunk be most a történeti részbe. Gyakorlatilag gyorsan kiderült, hogy ez nem lesz egy ilyen express kör ennek a villanynak a megélesztése. Tekintve, hogy amikor fölmásztam ugye a villanyórához, akkor feltűnt rajta, hogy ez egy 127 voltra kalibrált villanyóra. Hát már kinézetre se volt egy modern készülék. Hát az hogy nem modern, az még nem jelenti azt, hogy nem tud átfolyni rajta a megfelelő feszültség, meg nem dolgozik. Nagyobb baj az, hogy ezt az 50-es évek végén a 127 voltos hálózatot leszerelték, és a szabványos 220 voltos hálózatot kezdték el használni. A leszerelték azt jelenti, hogy elvágjuk a kábelt, kihúzzuk a kábelt, megszüntetjük. Ergo az a villanyóra maximum porfogónak, meg pópóknak, játszótérnek volt alkalmas ott a sarokban. Igen, és hát én első lépésben annyit tettem, hogy ugye megvolt még az e-mail címe a volt tulajdonosoknak, illetve az egyikőjüknek, és neki címeztem egy e-mailt ezzel kapcsolatosan, hogy nem tudja-e véletlenül, hogy hogyan kell kezdeni ott Olaszországban egy ilyen árambekötés ügyintézést. Hát, ha ők már ugye játszottak a gondolattal esetleg, és tudják, hogy utána jártak már, hogy kell. Ja, előző tulajokat kérdezted. Igen, volt egy e-mail, de sajnos egy kétmondatosan lepattintott annyival, hogy igen, hát ezt még nem intézték el és nem kötötték be, sok sikert kívánt kb. Nagy dióhéjban ennyi volt az e-mail lényege, és hogyha majd elkészültünk a felújítással, szívesen megnézik az elkészült állapotot. Tehát kb. Nagyon kedvesen, de lepattintott a kérdést magáról. Na minden esetre, ha netán házvásárlásba fogtok és találtok egy ilyen ősi villanyórát, akkor ilyen Jedi elmetrükkel ki kell törölni mindenki agyából, hogy van óra. Igen. Ugyanis ha meghallja egy ügyintéző azt, hogy van villanyóra, akkor az első száma vagy szövege az lesz, hogy és olvasd le róla azt a pontszámot, amit már ugye sokat emlegettünk. Na de ezeken egyrészt nincs pontszám, másrészt a pontszám az ugye nem csak a órát, mint olyat azonosítja, hanem a hozzátartozó hálózatokat is, tehát a külső meg a belső dolgokat együtt. Igen, bocsánat, hogy közbevágok. Én azért is kerestem meg az előző tulajdonost, hogy hát ha van nekik valamiféle szerződésük régről, mert... Arra emlékszem, hogy pontszámügyben kérdezősködtünk tőlük, arról nem, hogy az ügyintézés mikéntjéről érdeklődtünk. Igen, tehát hogy valamiféle szerződésszám, felhasználói ügyszám, vagy nem tudom én micsoda, tehát hogy a felhasználóhoz kapcsolódó bármiféle szám van-e náluk, mert hogy ők is örökölték az ingatlant, és lehetett esetleg a régi iratok között valami. Tehát ezután próbáltam nyomozni, de sajnos nem jártam sikerrel. De egyébként lehet, hogy jobb is, mert hogyha előásott volna nekünk egy 50-es évekbeli valamit, akkor azzal csak bonyolítod az egészet. Igen.
mert el kell kezdeni értelmezni egy 50-es évekbeli már abszolút nem érvényes szerződésnek Szóval Igen. valószínűleg inkább több bonyodalom lett volna belőle, mint előny. Igen. Tehát ha van régi villanyóra, ami abszolút nem működő, akkor egyszerűbb azt mondani, hogy nincs. Igen, akkor sok problémát megspóroltunk volna. Mert rengetegszer volt úgy, hogy vártunk egy ügyintézői válaszra, majd 2 hét múlva kinyögte, hogy akkor kéne neki egy kép az óráról. És akkor mindig mondtam, hogy oké, én küldök képet arról az óráról, de a múzeumba kéne berakni, és nem... Igen. Tehát arra nem fognak rákötni 220-at, mert egyrészt egy 80 éves eszköz, másrészt meg elfüstöl tőle azonnal, mert nem arra van méretezve. Igen. Sajnos Olaszországban is jellemző az, ami nálunk is részben, hogy nem mindenki milyen ügyintézőt fogsz ki, nem mindenki egyformán érti a dolgoknak az intézését, másrészt pedig igen, heteket kell várni egy válaszra sokszor. Hát harmadrészt ugye nem biztos, hogy dolgoztál ilyen helyen. De a legtöbb esetben az ügyintéző, amikor van neki egy itinerje, hogy mit kell csinálnia. Csöng a telefon, fölveszem, bemutatkozom. Második pont, megkérdezzük a pontszámot. Tehát Igen. van neki egy ilyen szamárvezetője, és ő nem műszakilag képzett ember, tehát valószínűleg a ügyintézők egy része, ha meg is kapta a fényképet az óráról, akkor nem fogta föl, hogy ez a 127 volt. Az mit jelent rajta, annak milyen vonzatai vannak. Azt se fogta föl, hogy azon nincs pontszám, tehát egy csomó mindent nem tud ő. Megy az itinerje mentén. Tehát ilyenkor ezt nehéz átvágni, de át kell vágni ezt a Gordiuszi csomót. Nem érdemes erről szerintem sokat beszélni. Annyit még, hogy azért megpróbáltuk online is intézni a dolgokat, de a csetelős megoldás sem vezetett eredményre. Igen, annak is megvolt a technológiai oka. Nem lehetett fordítóval se használni a felületet, mert állandóan frissítette a chatbot a kiírt képernyőt, tehát mire ki se tudtad másolni belőle a szöveget, hogy lefordítsd, addigra már ráfrissített. Tehát ez egy teljesen új létesítés. Amikor ezt nagy nehezen végre fölfogták, akkor kiderült, ugye, hogy hát mégse valahol a központi áram elosztás oldaláról kell ezt az egészet támadni, hanem helyi jelleggel. Azaz az önkormányzaton keresztül. Igen. Mert hogy ez is régiónként változik, valahol kiszervezték önkormányzati hatáskörbe az árambekötés ügyintézését, valahol meg központilag kell intézni. Ez egy pici falu, egy viszonylag marginálisabb ismertségű régióban valahol, és kiderült, hogy itt önkormányzati hatáskör, ami egyébként szerintem egy előremutató dolog lenne, hogy helyi úton intézzék az ügyeket egy ilyen kis településen. Hát az egy szép elmélet egyébként, hogy mindent a lehető legalacsonyabb szinten kell megoldani, és akkor nem... Tehát akkor igazából lerövidül ezzel az ügyintézés, ha úgy vesszük. Úgyhogy sikerült eljutnunk idáig, hogy ugye, kis segítséggel kiderítettük ezt, hogy az önkormányzatnál kell intézni. Ott egy darab technikus van gyakorlatilag, aki ezen a témán dolgozik. Őt ugye telefonon megkérdezte nekünk Mirtil, aki eddig is sokat segített nekünk, és kapott egy telefonszámot gyakorlatilag az Italy Green Power nevű szolgáltató céghez, aki ilyen energiát, meg... Hát ő is egy áramszolgáltató, csak itt a térségben új létesítéseket is csinálnak, hiszen náluk van műszaki személyzet, meg technika, meg egyéb. Igen, ők viszonylag egy újabb cég, úgyhogy őket ajánlották, nem tudom, biztos jó a tapasztalat velük, nem tudom, és akkor őket megkerestük e-mailben, és kaptunk egy szerződést gyakorlatilag az áram bekötésére. Ja, és akkor hogy volt tovább? Hát hogy úgy, hogy akkor a szerződés mellé jött egy számla is, amit ki kellett fizetni, és akkor ezért ugye megkaptuk a villanyóránkat, aminek természetesen még ugye pontszáma meg egyebe azért nincsen, mert bizony ahhoz azért a belső hálózatot úgy rendbe kell rakni, és azt rá kell kapcsoltatni, amihez még jönnek ki majd ellenőrizni is, meg villanyszerelőnek is kell megfelelőségi nyilatkozatot tenni, hogy a belső hálózat nem életveszélyes és ráköthető,
úgymond a Igen. hálózatra. Tehát, hogyha meg lesz ez a DICO nevű nyomtatványunk, ami ezt a megfelelőséget adja, megjegyzem, a házban gyakorlatilag csak döglött kábelek vannak, tehát semmi belső hálózat per pillanat, tehát ennek a kiépítését és villanyszerelővel való minősítetését még meg kell csinálnunk. Igen. Akkor lesz meg ez a történet, de már így is ki kellett fizetni egy elég tetemes summát ahhoz, hogy ezt a villanyórát felszereljék a falra. Na, de ez se volt azért annyira egyszerű, mert itt is eltelt azt hiszem 2 hónap a szerződéskötéstől, mire nekünk villanyóránk lett a házban. Hát igen, mert ugye egyrészt kiderült, hogy aki szerelni fogja, az pár házzal arrébb lakik, és már ugye egyszer-kétszer beszélgettünk is vele, sőt már szakértette is a házban, hogy Hát mit kéne igényelni, és valamilyen szinten segített a dolgok előre mozdításában. Hát neki is azért akadtak problémái, ő egy idősebb úriember. Hát És egy szót se beszél semmilyen más nyelven, csak olaszul. Na, lényeg a lényeg, nem volt először létra, aztán nem ért rá, elég erősen le van terhelve. Igen. Ugyanis elég magasan van a bekötési pontunk az utcáról. Hát tekintve, hogy itt a házak ezek ilyen magasak, és nem villanyoszlopozgatni szoktak egyébként a olasz milyen városkáknak az utcáiban, hanem ott a ház falakon mennek a kábelek. Hát egyik házról kötik át a másikra. Gyakorlatilag. Igen, és ez nálunk a második emeleten futott be ez a bekötés. Igen. Na mindegy, szóval végülis létrája is lett egy idő után, és be is kötötte, tehát most gyakorlatilag az óráig már van áramunk. Mind a mellett ugye ezzel a úri emberrel, aki kötözgeti, ugye nevezzük Rokkónak, mert hogy ez a neve. Mert hogy ez a neve, igen. Tehát, hogy Rokko, amikor megnézte ezt, és akkor kérdezte, hogy akkor mi a helyzet a vízzel, akkor mutattuk is neki a vízóra aknában azt a kis csőcsonkókat, hogy hát oda kellene majd valami ilyesmit varázsolni. Erről volt annyi információnk még többletben, hogy igen, az önkormányzatnál kell a vízbekötést azt igényelni, hogy ahhoz egy ilyen egy oldalas ilyen kis nyomtatvány van, azt ki kell tölteni. Na, ezt is megpróbáltam e-mailben elintézni. És hát nem sikerült, mert hogy nem jött meg a válasz, meg ígértek nyomtatványt, aztán valahogy csak nem akart megérkezni. Lényeg a lényeg, hogy most augusztus elején, amikor lent voltunk, akkor lementünk ugye az önkormányzathoz, hát ezért a bizonyos A4-es papírkáért, mert hogy Rokko ugyan az áramot nem tudta létre hiányába bekötni, de ez az érv ez nem nagyon működött a talajszinten, ahol a vízóra van. Igen. Ezért ő úgy gondolta, hogy hát úgyis kell nekünk az a vízóra, úgyhogy bekötötte anélkül, hogy bármi szerződést, meg papír, meg egyéb keletkezett volna, pusztán azért, mert beszélgettünk, tehát igazából nagyon kedvesen és proaktívan állt a dologhoz. Szó szerint proaktív volt ebben a témában. A másikban meg hát az a olaszos relax, hogy majd megoldódik, hát most. Igen, mert hova akarunk rohanni, hiszen még ugye a belső villanyszerelésünk ilyen szempontból teljesen igaza van, csak ugye, ha valamiért kifizetsz több hónappal előtte elég jelentős összeget, akkor úgy szeretnéd látni annak a foganatját, vagy eredményét. Úgyhogy amikor lenn voltunk augusztus első hetében, akkor láttuk kinyitva a kis vízóra dobozkánkat, hogy benn van egy csilli-villi, vadi új vízóra, digitális, meg minden, ami kell. Ezek után nyilván fölmentünk az önkormányzathoz, hogy a papírmunkát is elvégezzük, illetve befizessük ennek is a díját, ennek is van nyilván díja, a bekötési díja, meg magának a vízórának a díja. Úgyhogy ezt következő nap el is intéztük szépen az egyik délelőtt. Na, szia! Hol vagy most? Most vagyunk itt az önkormányzatnak az előterében, és most intéztük el a víz bekötésnek a ügyeit, a papírmunkáit. Igen, meg még kiderült ez az, hogy ugye mit kell fizetni itten. Igen, tehát regisztrálva voltunk az ő adatbázisukban, nem mint lakók, de mint háztulajdonosok. Meg voltunk az adatbázisban, és most már tudjuk, hogy hova kell utaljuk majd a milyen számlaszámra a helyi adókat, illetve hát az ingatlanadót.
meg tudjuk, hogy mennyit. Meg a vizet. Meg hogy mikor kell majd utalni, meg a vizet ugye most rögzítették, hogy a vízóránk az ugye már létesült, és akkor azt is kell majd fizetni, de az is ilyen fél évente egyszer kell igazából, meg a helyi adókat is lehet 2 részletben, meg lehet évente egyszeri összeggel is fizetni ki, hogy szeretné. Úgyhogy ezekről majd mind be fogunk számolni, de most megyünk. Mert ma még lesz egy körünk. Igen, egész gyorsan végeztünk, szerintem egy fél óra volt az egész körülbelül, és nem volt előttünk senki, nagyon kevesen voltak. Nem, hát akkor hajrá! És közben meg kifelé. Mert azért veszem. És akkor kijövünk az épületből. Hát szép idő van már. Igen. Hát itt is szépen a régi nyílászáró van szerintem felújítva. Igen, úgyhogy nagyon-nagyon készségesek voltak így összefoglalóan ott benne az önkormányzatnál. Megkapták az e-mailünket, mosolyogva konstatálták is, hogy személyesen, de hát itt úgy látszik, hogy a személyes ügyintézés működik inkább, úgyhogy megtudtuk, hogy mennyi helyi adót kell fizessünk, megtudtuk, hogy akkor most mennyibe kerül ez a vízbekötés, és kitöltöttünk egy űrlapot gyakorlatilag a vízszolgáltatás szerződésére, és megtudtuk, hogy igen, tehát ott vagyunk benne a nyilvántartásban, hogy mivel tartozunk, mit fizettünk be, stb., ahogy ezt így normálisan egy önkormányzatnál intézik. Azért szedtük össze nektek ezeket a dolgokat, mert gondoltuk, hogy segítünk vele másnak is, aki majd hasonló cipőbe jár, mint mi. Akár ha olasz ingatlanban gondolkodik, akár már vett egyet, és elkezd mondjuk felújítani, mint mi, és beleütközik egy olyan problémába, hogy új villanyórát kell, vagy új mérési pontot kell létesítenie a házában. Egyébként csak zárójeles megjegyzés, hogy a kérdéseket főleg szóban szoktuk kapni tőletek, ismerősi körből. Nyugodtan lehet nekünk írásban is föltenni kérdéseket itt a komment szekcióban. Ebből is segítitek nyilván azt, hogy minél több emberhez jusson el az információ. Arra gondoltunk, hogy mivel ez a 25. vlog epizód, és közben eltelt nagyjából fél év, mióta elkezdtük, hogy összeállítunk egy kis emlékkönyvet gyakorlatilag. Az elmúlt 25 epizód emlékezetes pillanataiból. És egyúttal egy kis mérleget is vonunk saját magunk számára, hiszen van tanulsága is visszanézni számunkra is ezeket a dolgokat, és talán ti is örömmel veszitek, hogyha bele tudtok pillantani az elmúlt epizódok egyikébe, másikába, ami hozzánőtt a szívetekhez, vagy ha még esetleg nem ismernétek, akkor szabad megnézni. Akkor újra, vagy ismételten meg tudjátok nézni, vagy első alkalommal, mert lehet, hogy valakinek újdonság erejével hat a régebbi vlog epizódunk egyike, másika. Nagyon színes, az már innen látszik szerintem. Színes fél évünk volt, és szerintem eredményes, és szerintem többet lettünk mi is tőle.
most nem különböző tudunk más szinteken. csinálni, mint bízni abban, hogy jól van összeszerelve az, ami össze van szerelve a falban. Szó szerint erről van szó, csak hogyha én lent vagyok, rányitom a vizet, aztán másnap kiderül, hogy ott nedvesedik a fal, mert van bent egy rossz kötés, akkor ki tudom bontani, és ki tudom javítani, de ha ezt az utolsó pillanatban nyitom rá, aztán hazajövök, majd hónap múlva meg lemegyek, addigra már... Így van. Na. Szóval ezek még izgalmas dolgok, amik előttünk állnak, de nagy erőlépést tettünk. Kis lépés a Orsinak, Emberiség. Zolinak, de nagy lépés az emberiség számára. Nem, az emberiség ettől nem lett gazdagabb, de mindenképpen örülünk neki. De az önkormányzat igen. Mert... Na igen, az önkormányzat is örülhet, hogy végre mondjuk valamennyire használatba vették ezt a pontot is, ezt a kis házat, mert eddig ugye teljesen lakatlanul levágva a hálózatról állt ott kihasználatlanul. Most legalább használja valaki, még ha nem is túl gyakran, de az a tervünk, az a célunk, hogy minél többször használjuk majd. A vizet is, meg az áramot is nyilván örül, tehát ezek ilyen nyilván komfortosabbá teszi a mi életünket is. Na, úgyhogy szerintem most erről nagyjából ennyit. A vége is az adásnak. Ennyi volt mára, ennyi a mese mára, záró Miki Mókatára, de ha tetszett visszavárma, Tecső Felcsiklat a Klára, Zsolány név a naptárba. Ezt úgy modernebbül úgy szokták mondani, hogy kis csengő, subscribe, meg like, ja és osszátok meg. És ne felejtsétek el megosztani, azzal segítitek a munkánkat legjobban, hogyha minél több helyre el tudjátok ezt terjeszteni, tehát osszátok meg az információkat, és nagyon köszönünk minden megosztást, minden lájkot, minden kommentet természetesen. Igen, de egész nyugodtan tényleg, tehát szívesen válaszolunk, meg energetikailag is egyszerűbb egyébként egyszer válaszolni egy videóban, mint mondjuk 10-20 külön érkező kérésre. Úgyhogy ezt is nagy örömmel készítettük nektek, és hogyha szeretnétek tovább is színvonalas, jó, informatív tartalmakat tőlünk látni, akkor támogassatok minket egy megosztással és egy lájkkal. Iratkozzatok fel, ha még nem tettétek volna, és üdvözlünk még egyszer benneteket, és most elköszönünk, sziasztok! Over off.